Sziasztok! Előre is elnézést kérek a rossz minőségű képfelvételért. Bocsánat. Na szóval. A mai játékbemutatóban bemutassuk a legnépszerűbb játékot, a Pót. Na szóval látjátok, itt van Pó. Pó, igen, na szóval. Ennek a Pónak, úgymond, látjátok már nekem van neki ruhája is, jelmeze. Most éppen éhes is. Ahogy látjátok a kajacsíkját. Szóval meg is etetem. Jó, oké. Szóval látjátok a kajacsíkját, itt elé van neki. Különböző ételeket is lehet ennek a Pónak venni. Ahogy látjátok, lehet venni gyors kaját. Cukrot. Gyors kaját. Gyümölcsöt. Sushit. Fejezd be, Pó. Sushi. Desszert. Desszertet. Üdítőt. Na igen. Következő. A következő. A labor. A laborban különböző potikat lehet venni. Életpoti, nagy és kicsibe, fogyasztóital, energiaital, max poti, meg hunger poti, a többi meg pénzes, az már drága, azt csak nem is szoktam venni. Következő, lehet venni szappant is neki, ami szerintem akkora nagy hülyeség, ahogy lássátok, 9999, nagyon hülyeség szerintem. Oké. Akkor a következő a játékszoba. Különböző játékok vannak, pillanat leveszem a hangját neki, mert egy kicsit hangos lesz. Van a food drop, ami persze olyan az egész játék, hogy kajákat kell felszedni neki, és azért néha kapsz pénzt, hogyha felveszed ezt, akkor meghalsz, látod? A következő játék a Sky Jump. Hoppá, meg is haltam. Nem is a kedvencem közé tartozik, mondjuk ez. Mindegy. Free Fall. Szabad esés. Ez a kedvenc játékom. Úgy látjátok, az én kis asztalom. Ez az én kis kedvenc játékom. Aminek az a lényeg, hogy nem szabad felhőre ráesni, mert akkor meghal Pó, és hát a felhő meghal, és akkor végződik a játék. Jó van. Következő játék a Color Tap, ami persze annyit akar magában, hogy oda kell húzni úgymond a következőt. Na, de ez se tartozik az kedvencem közé. Na igen, következik a Match Tap. Persze ez a legjobb, ez is jó játék, csak úgy mondod, hogy keveset ad ennél. Az a lényeg neki, hogy ugye, ahol kijölik 3, ott fel kell szedni a drágákat, és akkor kapsz pénzt. Na szóval, következő, Color Tap. De bocsánat, ez nem a Color Tap, na mindegy. Color Tap, ami elkülönbözik a drága kattintani, és megjelenik más színben. Következő játék a Third Step, úgymond. Meg kell találni, amelyiknek lefele konyol a szája. 1, utána 2, utána 3, utána 4. Következik és ennyi. Oké. Pó Popper,
ami ez úgy kell, hogy oda kell találni póval, ahol úgymond ott, hogy így jöjjön a 3. Na mindegy, igen. Következő, talál meg pót, finpó. Itt tehát, hoppá, látjátok, véletlenül, na mindegy. Következő játék a memória. Mindegy, ezt sem nagyon szeretném most bemutatni, nem csak hogy éppensége memória. Következő játékunk a Pószand. Aminek az a lényege, hogy... bocsánat, elnézést. Pószand. És akkor amelyik pó következik, arra rá kell kattintani. Vivi, igen, oké, Vivi. Sikerült, oké. Ezek már meg online játékok, más emberekkel játszhatják ezeket. Ó, bocsánat. Igen, következő a hálószoba. Ahogy látjátok, különböző színeket lehet neki venni. Ez a kettő, ez a fekete meg a fehér, ezek annyiból rosszak, hogy ezeket fel kell oldani, mert speciálisak, és a feloldásuk kérlek szépen kerül 2000-be. Nagyon drága. Ez szemszín, bármilyen szemszínt lehet neki venni. Vörös, minden színűt. Tökéletes. Ó, bocsánat. Szempilla. Nem szeretném bemutatni, úgyhogy el tudjátok képzelni. Ez szemkihúzó szemüveg. Sokféle szemüveget lehet venni, ahogy látjátok. Sokféle színben. Bajusz. Kérlek szépen a legolcsóbb is 40 szintől kezdődik. És ezek 40 szintől kezdődnek. Feloldásuk 2000. Rúzs, azt sem szerintem nem érdekes. Lehet különböző élmezeket is venni neki. Haj. Bármilyen hajat lehet neki venni. Látjátok? Sapka. Maffia sapka. Kalóz sapka. Sapka. Téli sapka. Boszorkány sapka. Minden hülyeség. Látjátok, matricát is lehet rávenni. Vagy tetoválást is. Tök király, csak az egyben van, hogy 2000-be kerül. Következő. Itt van Pó, látjátok? És akkor ott van neki egy telefonja, ott látod, ott a telefon, ott egy mikrofon, ott meg a shop. És akkor, hogyha minden igaz, akkor most Pó lehet megszólal. Pillanat. Pó. Látjátok? Nagyon király. És akkor most Pó megszólalt, és ugyanaz vagyunk a kitchennél. És akkor itt a bedroom, hálószoba, magyarul. Itt mutatom az előbb, hogyha Pó álmos, akkor el lehet adni, ahogy látjátok. Na szóval, itt látszódik, hogy vannak különböző szintek, kaja, élet, móka és energia. És hogyha ezek lemennek 20 szint alá, mindjárt elmagyarázom egyesével, ha a kaja lemegy 20 szint alá, 20% alá, akkor Pónak ilyen csillogó lesz a szeme, és mutasd, hogy éhes. És a következő a élet. Ha azt lemegy, akkor kap egy hőmérőt, és akkor adni kell neki energiapotit. Móka, az akkor játszani kell vele, mert hogyha nem játszasz, akkor szomorú lesz. Energia, hát ott lehet neki energiapotit adni, ami 50 forint, vagy 50 pénz, pópénz, szóval ez nem nagyon éri meg, de hát el lehet adhatni, az sokkal gazdaságosabb, hogyha eladhatod. Na, ahogy látjátok, az én póm 36 szintes, nem annyira látszódik, és szinte mindegyike fent van. És most elég álmos, szóval szeretném lefektetni a titeket, ez nem zavar, amúgy meg annyi pénzem van. Persze lehet szerezni Pónak pénzt is, csak az igazi pénzbe kerül. Na, lépjünk már ki. Bocsánat? Na, igen. Akkor én csak ennyit akartam Póról mondani. Most szerintem már elég fáradt, és szeretném lefektetni, ha titeket ez nem zavar.
Hogyha szeretnétek kérdéseket feltenni, akkor írjátok meg kommentárban, és légy szíves, lájkoljátok az oldalt, és a videót. És hogyha valami kérdésetek van, akkor írjátok meg kommentárba. Igen, tudok egy pár csalást, de nem sokat.